Sziasztok, én Kalapos Bence 02 vagyok, és ez itt a FIFA 14 Manager karrierem első része. És még nem töltött be. Na, na. És jelenleg a csapatom az a Barcelona. És videón kívül már játszottam 2 barátságos meccset, és megvettem már régebben ezeket. A kezdő 11 az Buffon a kapuban, 4 védő Piqué, Dani Alves, Thiago Silva, Dante, 3 középpályás Busquets, Ramirez, Götze és 3 csatár, Neymar, Messi és Nasri. Na és akkor játsszuk le a harmadik barátságos mérkőzést, azt hiszem, a Braunschweig ellen. És cserék, az a Chicharito, Ibra, Gomez, Nani, Barta, Montoya, Vidic. Beállítom, hogy rövid legyen. És ebbe a videóban nem lesz benne az egész meccs. Csak a első fél idő talán. Na, ennyi lett volna ez a videó, mert hogy most azt találtam ki, hogy a meccseket azokat a videóként mondom el, hogy milyen meccseket játszottam. Addig is láttátok a kezdőt, meg a cseréket, a következő videóban a tartalékot, meg a meccsek eredményeit fogjátok hallani tőlem. Addig is Kalapos Bence 02 voltam, és igen, akinek már feltűnt, Orion márkájú a tévénk. Jaj, de jó nekünk. Na. És akkor találkozunk a második részben, sziasztok!